Egyszerre egy időben élőben látni ismert népszerű küzdősportokat bemutatkozó jelleggel bizony ritkán adódik erre lehetőség. Nos, ezért is volt hiánypótló a szekszárdi tékvándósok vezetőjének Rácz Petrának kezdeményezése az első küzdősport expo. Karatésok, VKF-esek, Kyokushin Kai stílus képviselői, kickboxosok, a hagyományos ökölvívás, a tekvándósok, a kendósok kibontják a szinte kivétel nélkül ázsiai eredeti küzdősportokban rejlő mozgásművészetet, az egyénre gyakorolt fiziológiás, emocionális hatását, vagyis a személyiségépítés lehetőségét, még akkor is, ha nem űzzük versenysportként ezeket. Sokkal nagyobb a marketing értéke is ennek, ha egyszerre több sportág, több szakága jelenik meg, mintha egy-egy sportág próbálja reklámozni, eladni önmagát. Jó volt látni, hogy a legkisebbeknek, a sportágból még csak rávezető mozgásokat tanulóknak külön edzést is tartottak a trénerek a szülők jelenlétében. Például a szekszárdi tékvándósok, akik remek eredményeket produkáltak az elmúlt évben, de fontosnak tartják továbbra azok a megtartását is, akik nem óhajtanak versenyezni. Nézőkben, érdeklődőkben nem volt hiány az expón. Köszönhető annak is, hogy a szekszárdi szervezők meghívták a még mindig népszerű, nemrégen visszavonult világbajnok profi ökölvívónkat, Erdei Zsoltot, aki megismertette a nagy érdeműt az általa prezentált és a budapesti róla elnevezett Madárfészek elnevezési klubban bizonyára sokszor bemutatott erdeiféle egyórás boxedzést, ami bevezető a sportág ABC-jébe. Azért arra megy ki a játék, hogy egymást megütjük. De igazából, ha azt veszük, hogy a többi sportág milyen, ott is mennek a küzdelmek, ott is mennek a harcok. Ott viszont úgy kapja az ember alattomos módon az ütéseket, mondjuk egy vízilabdában, egy kézilabdában, vagy egy futballban, és még sorolhatnám a többi sportágat, amikor nem számít rá. Itt viszont mi fel vagyunk vértezve, mi megtanulunk kellene védekezni. Az óra első harmadában az alaplépések után az egyik alapütés a balegyenes rejtelmeibe vezette be az edzés tanulás vállalókat, a népszerű sportember. Lehetett néha puskázni is, hiszen az önbizalmat növelően beálltak a sorba az Unió Box Team Szekszárd profi ökölvívói is, akik maximális odafigyeléssel követték példaképük utasításait. Madár a rájellemző szeretettel segítette, biztatta a lámpalázasokat, a kisítőeket, közéjük, melléjük lépve. Az edzés végére az ügyesebbek eljuthattak az egyenes horog felütés alapkombinációig. Hát igen, a gyorsaság. Erdei Madár Zsolt ugyan szedett föl cirka 10-15 kilót, amióta felhagyott a versenyzéssel, de legendás gyorsasága most is még lenyűgöző, amiből ízelítőt kaphattunk. Viccesen mutatott rá a védekező kész hiányára az egyik fiúnál, vagy éppen a lányokkal poénkodott. Az első szekszárdi küzdősport export megtisztelte jelenlétével Patakfalvi Miklós, a Magyar Tékvándó Szövetség elnöke is, aki a rendezvény üzenetét is megfogalmazta. Valóban egy fantasztikus kezdeményezés, minden ilyen, ahol a küzdősportok megmutathatják magukat, az egy nagyszerű dolog. Nem lehet eléggé népszerűsíteni egyetlen küzdősportot sem, hiszen annyi pluszt ad mindenkinek. Nem elég az, hogy ugye a mozgáskoordinációba, ügyességbe, hajlékonyságba, gyorsaságba, tehát a képességekbe, a fizikai képességekbe rengeteg pluszt tud nyújtani, de minden egyéb területen. Tehát, hogyha azt veszük, hogy a szellemi képességek tekintetében, a koncentrációban, a lelki tényezőkben, a becsületes küzdőszellem kialakításában, az udvariasságban, amik mind ezeknek a küzdősportoknak a sajátjai. Tehát, hogy ezekkel meg tudjuk ismertetni a fiatalokat, akkor azt gondolom, hogy egy nagyon jó példa, és ebben Petra kezdeményezése azt hiszem nagyszerű. Feltehetően folytatása is lesz ennek a szekszárdi kezdeményezésű rendezvénynek, a Küzdősport Expónak.